a stereo, it beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Make me your radio and turn me up when you feel low. This melody was meant for you, so sing along to my stereo. Class heroes, baby. If I was just another dusty record on the shelf, would you blow me off and play me like everybody else? If I asked you to scratch my back, could you manage that? Like if we had chicken Travie, I can handle that. Furthermore, I apologize for any skipping tracks. This is the last girl that played me, left a couple cracks. I used to, now I'm over that. Cause holding grudges over love is ancient artifacts. If I could only find a note to make you understand, I sing it softly in your ear and grab you by the hands. Keep me stuck inside your head like your favorite tune, and know my heart's a stereo, the only place for you. My heart's a stereo, it beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Come on. Make me your radio and turn me up when you feel low. This melody was meant for you, so sing along to my stereo. Let's go! If I was an old school 50-pound boombox, would you hold me on your shoulder wherever you walk? Would you turn my volume up in front of the cops and crank it higher every time they told you to stop? And all I ask is that you don't get mad at me when you have to purchase Mad D batteries. Appreciate every mixtape your friends make. A hétvégén majd felmegyünk a hegyekbe, mert érzem mindenféle gond van most a fejembe. Akkor ejtőzünk a kertben minden délelőtt. Az a jó, ami jó, nem is kell már ennél több. A hegyekbe fönn, ha hétvége jön. A hegyekbe fönn. Kész, hát itt van az egész. Az iroda már tele van, a munka nincs kész. Hova tegyem magamat, hát eldobom az agyamat. Ahogy legyek kis a főnököm nyaggat. Kiborul a billi, mert az agyamban a tili. Az infarktusom kezd kiújulni. A tudom én a megoldást. Kéne nekem egy kis kikapcsolódás. Egy-két napra elmennék és jó pár dolgot kipróbálnék. Minden gondom elhagynám, csak is ezzel foglalkoznék már. Összejönnék egy néhányan haverokkal és 5-6 lánnyal. Nem baj, elmegyek. Aki jön, aki nem, az elmehet. A hétvégén majd felmegyünk a hegyekbe, mert érzem mindenféle gond van most a fejembe. Akkor ejtőzünk a kertben minden délelőtt. Az a jó, ami jó, nem is kell már ennél több. A hegyekbe fönn, ha hétvége jön. A hegyekbe fönn. De jó, nincsen meló. Üdülünk itt és ott van az a csehó. A haza nem megyek, nem etem egy messzet. Az iroda messzire elmehet. Ő itt jön a Dóra, a Dári Dóra. Neki mindegy, lehet egy pásztoróra. Mindenki itt van a kavalkádban, hisz buli van, gyerünk a fürdőkádban. Gyorsan elszám mind a két nap, használjuk ki, nincs még holnap. Minden percet élvezzünk, tudom ezzel egyet értettünk. Holnap aztán indulnunk kell, hétfőn kelni kell már reggel. Nem baj, az 5 nap elmúlik és ismét újra kezdődik. A hétvégén majd felmegyünk a hegyekbe, mert érzem mindenféle gond van most a fejembe. Akkor ejtőzünk a kertben minden délelőtt. Az a jó, ami jó, nem is kell már ennél több.
Ez egy vidi. Csak mondjatok valami szépet. Eltévedtünk, de azt hiszem, hogy minden a legnagyobb rendben van. Mert a tanárnő még egyszer eltévedt velünk, akkor biozómán tuti ötös kapunk. Tanárnő! Most már nem felelünk egész éven. Kész, vége. Na minek akarnám felgyújtani az erdőt? Egy kis füzet csinál. Minek? Nem. És beledobjuk. Kari, elhisztük neked. Felgyújtani az egész erdőt. Figyelj Rita, én ezt nyilatkozom neked. Ha 100 év múlva megtaláljátok ezt a fényképezőgépet, Igen. üzenem anyunak, hogy szeretem. A leendő gyerekeimnek, akik már nem lesznek, nagyon szerettem őket. Téged majd. Rólad is legyen. És azt is szeretném mondani, szóval, nagyon örülök neki. Egy dolgot megbántam, hogy még szűk vagyok. Nem, most... Nem rostam. A kurva életbe. Mi vagyunk az aisok, mi vagyunk az aisok. Jó vannak a pasikok. Hol vannak a nagygyíkok? Jó, visszaadom. Adjatok egy kenyeret. Megeszem majd veletek. Szerintem jól eltévedtünk. Szerintem jól eltévedtünk. Nem baj, majd Előkerülünk. előkerülünk. Egy biztos, hogy így kell visszafelé menni. Köszönjük találni. Annyira Ez biztató megnyugtat. volt. Ez biztató volt a ránünk, komolyan. Szakadékon egy fát megöltünk. Az utolsó húzza már maga után, hogy Balázsi hozott. Jaj, ha valaki megtalál minket, zaisok voltunk, 10. B. Ez volt az első osztálykirándulásunk. Azt hiszem, ez nagyon emlékezetes kirándulás volt. Megvan egy út. Milyen út? Egy út. Hol? Hát ott meg látod. Hát ez nagyon kígyó. Na ennyi. tévedtünk mi el. Bocsi, Rita. Amúgy meg jó, hogy egy bios tanárral tévedtünk el. Ahogy találni, mit csinál? Tanárnő tudja, milyen leveleket lehet meg. Ja, halljáltál volna. Ilyen buga. Halljáltál volna egy olyan tanárral, aki érteti a vezetéshez. Biztos jó, hogy rájuk. Szóljatok, ha láttok jelzést. Hoppá. Zsamó. Szerintem ez csak egy sziget. A csoport. Talán ő benne van a fényben. Gyertek erre, mert itt kellene menni. Azt a minden. Tényleg. Egy nagy Nem ré! arra kell menni. Azt Itt van Bambi. Csak kinézzünk ide, van egy tisztás, gyertek. És egy tisztásra találtunk a nagy dzsindzsás után. Ott van Bambi. Tisztás. De szép. Gyerekek, ez pont egy izére Jó, való. itt abba hagyjuk a felvételt. Hoppá. Pont egy focipálya. annyi. Megérkeztem. Köszönöm. Nem a táborra látunk rámú. Szerintem szép. Nézd a felé. Jaj, Melinda. Jó, és most vége a Egy felvételnek. csoportképet csináljunk. Jó van. Ó, még a szemüvegnek is ott hagytam. Megint videó? Nagy vagyunk gázba, tanárnő. Melyik kitalálunk Videózom. innen? Most az a szitu, mondd el, mi a szitu, Laura. Na szóval az a helyzet, hogy ugye azt hittük, hogy megmenekültünk, és úgy tűnik talán elszólta magát, mert tényleg az volt az utolsó képem.
Szóval most nagyon izgulok, mert remélem nem fogok. És talán meg ijeszget minket. Vagy főleg ne. Térkép nélkül és semmi nélkül. Ó, szerintem a térképből se tudnánk, hogy hon vagyunk. Szerintem csak szivat. Kiszivat minket? Szerintem is. Én tudom tanulni, hogy menjünk az úton. Miért nem tetszik azt mondani, hogy igen, szivattanak titeket, csak tessék megnyugtatni minket. Hát ez nagyon. Most viccel tanulni. Amúgy ez lefele vezet. Na akkor addig jó. Itt egy üvegtanárnő, szóval. Nem menjen el arra az Már voltak itt, játok, voltak elődő. De nem az, hogy nem voltak itt emberek, amúgy szerintem nem az a gond, hanem hogy eljutunk nagyon messzire, és azt tudjuk, hogy... Hát a csontvázat látok, visszafordulunk. Aj, Melinda! Fordulunk, megestünk. Kari, mindjárt Kajak, te leszel az első ember, akit meg fogok menni. Nem játszunk kannibálosat, kizárt dolog. Még kell a száddal. Jobbik oldalát? Az igen, Hát a jobbik az jobbik mindig. Te én megcsókolom azt. a magyar vándorok. Majd levágom. Nem olyan rossz. De nem tetszik. Így megmondja, hogy milyen fák vannak itt, meg minden. Most nem olyan rossz helyen megyünk. Amúgy. Mindjárt így egy... Gyerekek, nem lakik senki itt, csak ők. Megmenekültünk. De talán Van egy ház. Vedd fel! Megmenekültünk! Ott egy ház. És itt van a tetőt is. Hú! Dombráldon vagyunk. Hú! Karika, ezt elnéztem, mert nem azt megem. Szerészitek a tüzére. Na jó, most már vége, szerintem megmenekültünk, úgyhogy és körbe videót itt mindent. Nem, becsengetünk? De merre kell most menni? Ez egy vadászház szerintem. Itt vannak a